Telókra vannak némítva. Hajrá, Fradi! Tehát megkaptuk a sálat. Úgy akartam már régóta egy ilyen sálat. Ja. A Fradi meccsekre mennek, ha lehet volna csapni kell. Újra itthon a Liu testvérek. A pekingi téli olimpián fantasztikusan szereplő rövidpályás gyorskorcsolyázóink pénteken érkeztek haza Kínából, egy rövid pihenő után pedig másnap otthonukban adtak exkluzív interjút a Fradi média stábjának. Jó itthon lenni amúgy, én már vártam, hogy hazaérjünk. Nyilván nagyon sokat utaztunk, hát 13 óra volt szerintem az út, vagy 14. Szerencsére nagyon jó időbe utaztunk, tehát hogy pont éjfél után indultunk el, és akkor tudtunk aludni, tudtunk pihenni, és pont időeltolódásban is valamilyen szinten segített. Összejött végül a családi vacsi, kicsit többen lettünk szerintem a kelleténél. Hát kicsit nagyon többen. És nem fértünk el az étteremben, úgyhogy két asztal próbáltuk megoldani ezt az egészet. Ugye amikor megérkeztünk, akkor nagyon sokan vártak minket a jégpályán, és nagyon jól esett az, hogy tényleg ennyien kijöttek és ott voltak velünk. Tényleg meglepő volt, hogy ilyen sokan kijöttek, hiszen iskolaidő is volt. Nagyon sok iskola, osztály is kijött, nagyon aranyos gyerekekkel csináltak zászlót, úgyhogy nagyon cukik voltak, és már van időnk a rajongókkal és a szurkolókkal is egy kis időt tölteni. Kipihenni pedig van mit bőven. Négy állomásból álló világkupa sorozat, edzések, utazások, a téli olimpia, és persze a láthatatlan ellenség, a koronavírus. Ezért is volt nagyon furcsa, hogy Ádónak pozitív lett a tesztje, mert tényleg csak jégpályáról a szállodába jártunk, és szállodából a jégpályára, és ez tényleg mind mentálisan is nagyon nehéz volt, hogy tényleg el vagyunk zárva mindenkitől. És hát kint se volt egyszerűbb kint lenni, ugye készülni a versenyeken, folyamatosan jó formába tartsd magad, azért 5 versenynapunk volt, úgyhogy egy nap pihenővel, és ez így a versenyek után csapódnak le rajtunk. Ott kint nem nagyon éreztük azt, hogy fáradtak lennénk, hanem tényleg hajtott minket az adrenalin, és próbáltunk minél jobban teljesíteni. Amikor ugye Ákos felhívott a csapatmenedzser, hogy pozitív lett a tesztem, akkor én abban a pillanatban nem izgultam, nem féltem, tehát tudtam, hogy még nagyon sok idő van, és ugye írtam is Saulinnak egyből, hogy pozitív lett, ugye egy szobával volt arrébb mellettem, de én bíztam az orvosi stábban, bíztam a csapatban, és tudtam, hogy kint leszek az olimpián. Akkor volt egy kicsit para az egész szituáció, amikor már egy nagyon közel voltunk az olimpia idejéhez, és még mindig nem voltak ugye negatív tesztek, tehát akkor elkezdtem egy kicsit félni, De szerencsére minden úgy alakult, ahogy szerettük volna, és két nappal előtt a verseny futás előtt kint tudtam lenni, és ott tudtam lenni a csapattal. Amikor pedig újra együtt volt a csapat, az mentálisan is sokat segített mindenkinek, és persze hatalmas öröm volt a kínai szervezőknek is, akik óriási sztárokként kezelték a fiúkat. A faluban már szinte az utolsó napokban már nem szerettünk volna kimenni, mert tényleg minden önkéntes, nagyon cukik voltak, és nagyon-nagyon szerettük őket, és tényleg mindig próbáltuk őket kielégíteni, de nagyon nehéz volt. Azonban nagyon sok ember dolgozott a faluban. Mi minionoknak kezdtük el őket hívni, mert ugye mindenki ilyen fehér szkafanderben volt, tehát nem láttuk az arcukat sem, mert mindenki előtt volt egy maszk, meg egy plexi, és tehát annyi minion volt, hogy ez szértetlen, tehát mindig jöttek, és csak jöttek és jöttek. Lehet, hogy mindig ugyanazok jöttek. Azonban nem tudtuk őket számolni, hogy ki. Kérdeztem egyszer az egyiktől, hogy veled nem csináltam már egy képet, és mondták, hogy velem még nem. Nagyon, nagyon nehéz volt őket megkülönböztetni. De annyira aranyosak voltak, hisz akárhányszor lementünk a falu plázájába, ott az olimpiai plázába, mindig jöttek oda a boltokból, az üzletekből ki a dolgozók, és hozták azokat a kis ajándékokat. Igen, volt kint egy souvenir shop, és akkor mindenki járkált ki bevásárolni. Megvettek mindent, Ádóval nem vettünk soha semmit, és jöttek, adták nekünk a kis szuveníreket, és a többiek mi megvették, meg megkaptuk, és ki volt teljesen mindenki. Amikor hajat akartunk vágatni, akkor időpontot kellett foglalni, aztán kérdeztük, hogy tudunk-e időpontot foglalni, és mondták, hogy a VIP vendégek nem kelti, akkor jöttek, amikor akartuk, úgyhogy tényleg nagyon aranyosak voltak, és nagyon szeretetőek. A 2000 méteres vegyes váltóban szerzett bronzérem extra löketet adott a magyaroknak. Következtek az egyéni számok, elsőként a máig emlékezetes 1000 méter, Sanyival és Ádóval a döntőben. Nagyon jó formában voltunk, szinte az elődöntőt uraltuk Ádóval. Aztán a döntő az nagyon nehéz volt, ugye újra kellett futni, mindenki a maximumot hozta ki magából. Tényleg úgy lihegtem a végén, hogy nem bírtam állni. És ugrottak rám a stáb, hogy igen, sikerült, és azt kívántam, hogy légy szíves, ne ugorjatok rám, meghalok. Tehát, hogy nem kaptam levegőt.
próbáltam örülni, és hát ugye utána kizártak. Nehéz volt feldolgozni, ugye rá megint két napra ugye megint versenyezni kellett, egy újabb döntőt kellett korcsolyázni. Nagyon nehéz volt mentálisan összeszedni magamat, de igyekeztem, és azt mondtam, hogy Liu Shaolin Sándort nem lehet ilyen könnyen megverni. De amikor lejöttünk a pályára és beértünk az öltözőbe, akkor nem nagyon tudtuk megszólalni, tehát mindenki támaszkodott a térdén, és fogtuk a fejünket, tehát sok mindent nem tudtunk mondani, de... Tudtunk mondani, csak lehet, hogy ennyit nem tudnátok sípolni. De mondtam neki, hogy ami történt, megtörtént, fókuszálunk kell tovább az 1500 méterre. Próbáltuk úgy feldolgozni, hogy van még lehetőségünk, nem szállt el minden, hiszen ez nem olyan, mint a műkorcsolya, hogy egyszer elesel és utána véget, tehát hogy nem tudod újra futni a kürt, hanem úgy voltunk vele, hogy ott van még két táv, meg ott van a váltó is, és megpróbáljuk összeszedni magunkat, és a többi távra fókuszálni. Persze nagyon nehéz volt, könnyű így kimondani, de tényleg nagyon nehéz volt, de minden kis apróságban próbáltunk megkapaszkodni. A férfi váltónak sajnos nem jött össze a címvédés, maradt az utolsó egyéni szám, az 500 méter. Ahogy Pyeongchangban a váltó, úgy ezt a távot, mint a legvégső esélyt Ádó megragadta, és csodát tett a jégen. Amikor felkeltem, akkor már biztosra tudtam, hogy úgy fogok oda érkezni a pályára, hogy úgy fogok innen távozni, hogy én most bajnok leszek. Érdekes, mert én is így keltem fel. És szerintem, aki aznap látott a pályán, és látta a versenyzésemet, az már talán így a negyed döntő elődöntőtől sejtette, hogy itt mi lesz a fináléban. És nem tudom, hogyha tükörben néztem volna látni magamat, hogy biztos, hogy megijedtem volna magamtól, hiszen szerintem annyira nem volt semmi kifejezése az arcomnak, hogy már félelmetes volt szerintem ez az egész higgadság és nyugodtság. És emlékszem, hogy melegítés közben láttam a többi versenytársamnak az arc kifejezését, és ez a, mikor próbálnak levegőt venni, és próbálnak nagyon koncentrálni, hogy most akkor ezt meg kell tolni, és meg kell csinálni. Én nem éreztem így magamat. Én halálnyugodt voltam, és tudtam, hogy mi fog történni. Amikor beértem a célvonalba, akkor nem volt semmilyen arckifejezésem, hiszen még nem tudatosult bennem, és nem tudtam, hogy most mégis mi történt. Az érem átadás, azt nagyon-nagyon vártam már, és nagyon meg akartam fogni az aranyérmet, érezni akartam a súlyát, és ugye ott el is sírtam magamat a diátadon. Február 13-a örökké emlékezetes nap lesz nem csak a magyar rövidpályás gyorskorcsolya sportnak, hanem a Ferencvárosi Tornaklubnak is. Két évvel ezelőtt ugyanis ezen a napon jelentettük be, hogy a Liu testvérek és több olimpikon sportoló is a Fradiban folytatja pályafutását. Akkor mondtuk, hogy a legjobbak a legjobb helyen, és kéz a kézben meneteltünk a Fradival, tehát tényleg nagyon jó fejek voltak az egész stáb, az egész csapat, és tényleg bármi, amire szükségünk volt, azt megkaptuk, tényleg viccet félretéve, megkaptunk mindent, amire szükségünk volt. Fiúk, mit lehet egy ilyen csodás időszak után mondani? Köszönjük, és hasonlóan eredményes folytatást!